Üdvözlöm a kedves hallgatókat! Tulajdonképpen nem is olyan lazán kapcsolódik szignálunkhoz a mai témánk, amely Beethoven Appassionátája, hiszen az első néhány hang ezek szerint Csosztakovicsot is megihlette. Az Appassionáta első tételének expozícióját fogjuk górcső alá venni. Az expozíció az úgynevezett szonáta formának az első része, amelyben a szerző exponálja a témákat. Ezekben a mesterművekben mindennek ki kell derülnie egy expozícióból. Pontosan tudom persze azt, hogy ha csak egy részét hallgatom meg az előadásnak, akkor a mű és az előadás egészéről alkotott véleményem nem lehet mérvadó. Na de tegyük a szívünkre a kezünket. Hányszor unatkoztunk már rögtön az elején egy koncertnek? Az előadó csak kijött, belekezdett a darabba, és már is olmos fáradtság lett úrrá az érzékeinken, elkezdtük zörgetni a cukros zacskót, feszengtünk, székünk elkezdett recsegni a mozdulatoktól, és nem tudtunk feszülten figyelni, nem tudtuk azt a fajta figyelmet produkálni, ami ilyenkor föltétlenül szükséges. Miért? Mert az előadás nem fogott meg minket. Na most meghallgatunk egy csomó előadást, természetesen föl is konferálom, hogy ki fog játszani, mert nem tartanám fairnek, hogy anonim módon hallgassunk előadásokat, mert valahogy úgy érzem, hogy ez olyan, minthogyha függöny mögött játszatnánk a világ legnagyobb művészeit. Mert előre bocsátom, hogy nagyon komoly, világnagyság számba menő művészekről lesz csak szó. Szándékosan nem akartam olyan előadóktól válogatni, akik nem képezik részét az egyetemes előadó művészetnek. De tulajdonképpen milyen is ez az Appassionáta, még mielőtt valamit is hallgatnánk belőle, hadd idézzem Szabolcsi Bencét. Kitűnő monográfiájában így ír az Appassionátáról. Egyetlen nagy, felkavaró és megtisztító indulat ez, erővonalai oly szélesen lendülők és oly töretlenek, hogy csak a freskómodort tűri meg. Tételei csupa nagy felületből és emberfeletti mozdulatból rakódnak össze. Mindjárt a 2 oktávon végignyilaló villámszerű főtéma ilyen ősmozdulat, a borzongos trilla, a fenyegető 4-es kopogtatás a mélyben és magasban, aztán a rohamra induló szélvihar, sőt a melléktéma, mely ugyanabból a kohóból való, mint maga a főgondolat. Csupa magyarázat és körülírás az első pillanatban megragadott főmozdulathoz. És mindez a dallamvonal, mely elhangzása után rögtön egy félhanggal magasabbra tolódik, a melléktéma, mely a főtémából fakad, a vaskézzel idomított démoni iram, s a magasba szökő kóda, amely a végső döntést hozza. Mindez Beethoven új építőtechnikája, mely a századforduló óta alakult ki, s nőtt meg ekkora magasságokra. És most hallgassuk meg az első részletet Frédéric Archibald Lamonddal, aki franciás hangzású neve ellenére skót származású. 1868-ban született Glasgow-ba, és 1948-ban halt meg. Egyébként a sorrendet most az elhalálozás határozza meg. Ő távozott tehát el elsőnek azok közül, akikkel ma az Appassionáta első kis részletét meghallgatjuk. A felvétel egyébként 1927. március 29-én készült.
Lamondról egyébként sok mindent el lehet mondani. Ő maga egy Glasgow Street Chill-nek, tehát Glasgow-i utcagyereknek hívta magát. Annak ellenére, hogy francia hangzású neve miatt franciának is hitték, német nyelvterületen működött, tehát német zongoristának is apostrofálták sokan, de ő megmaradt a skót származása mellett. Liszttel is találkozott egyébként Arthur Friedheim révén, méghozzá 1885. júniusában Weimarban, és Lisztnek annyira megtetszett, hát egyébként nagyot nézhetett, amikor a kis Lamond, hát nem is olyan kicsi, mert mondjuk 17 éves volt, de amikor Hammerklavír szonáta fugájával bent Liszthez, akkor én szerintem azért még a mester is nézegethetett nagyot. Egyébként volt tanáromtól, Kadosa Páltól is hallottam egy Lamond anekdótát, nem is annyira anekdóta, inkább tanmese. Tehát, hogy valamikor ő volt a kinevezett Beethoven játékos, ez még a Backhaus előtti korszakban volt, és egyszer aztán bevallotta, Kadosa is hallotta persze valakitől, tehát másodkézből származik az információ. Tehát Lamond bevallotta egyszer, hogy ő tulajdonképpen igazán nem is szereti Beethoven, csak annyira ráragasztották ezt a címkét, hogy hát megmaradt Beethoven játékosnak, és élete végéig Beethoven darabokat kellett játszania, noha nem nagyon szerette. Hát ez persze csak egy anekdóta. A második előadónk viszont egy igazi vérbeli Beethoven játékos, Arthur Schnabel lesz, aki hát korán sem volt csak kizárólag előadó művész, mert maga korában elég neves zeneszerző is volt, sőt, ultramodern zenéket írt, Schönberg volt rá nagy hatással, és Schönberg hatására ő eljutott más úton módon persze, mint Schönberg maga, de eljutott ő is az atonalitásig. Teljes Beethoven ciklusa közismert, ő a His Master's Voice stúdiójában rögzítette ezeket a szonátákat, és most egy 1933. április 11-én készített felvételét adjuk le. Schnabel egyébként második a halálozási sorban, 1882-ben született, és 1951-ben halt meg. Hallgassuk tehát most az Appassionata elejét Arthur Schnabel előadásában.
Meg kell, hogy mondjam, tulajdonképpen gyűlölöm az összehasonlítást, de már is bizonyos összehasonlítási szándék motoszkál bennem. Tehát nagyon érdekes megfigyelni, nem tudom, hogy ki hogy van vele, hogy Schnabel mennyivel szigorúbb, mennyivel tisztogatóbb, hogy így mondjam, mennyivel puritánabb, puristább, mint Lamond. Számomra egyébként a legfurcsábbak Schnabelnek a trillái. Tehát olyan trillákat játszik, amelyek egyszerűen nem szerepelnek a kottában, legalábbis Beethoven nem így írta le őket. Ez tipikus példája annak, hogyha valami jól esik a kezemnek, akkor azzal éppen fölül is írhatom a szerzői szándékot, ezzel meghamisítva a művet. Tehát vállalnom kell annak az ódiumát, hogy valamit valamiért. Ezért nem árt többet kísérletezni. Adott esetben megfejteni olyan szerzői szándékokat, amelyek nem tűnnek első pillanatban logikusnak, de az egész szempontjából mégiscsak hihetetlen jelentőségük van. Én azt gondolom, hogy Schnabel egyszer megtanulta ezeket a trillákat, nagyon jól mentek neki ezek a trillák, és utána az egész így maradt, és egyre korábban, egyre cikornyásabban szólaltak meg ezek a trillák, míg a végén annyira távol kerültek a darabtól, hogy már nem tekinthetők a darab részének. Tehát öncélúvá váltak a trillák. De hallgassuk a következő előadást. Walter Gieseking, aki tulajdonképpen echte német volt, mégis élete egy részét Franciaországban élte le, Lyonban született, egyébként anyanyelvi szinten beszélt franciául. A felvételről csak azt tudjuk, hogy 1939-ben készült, Gieseking egyébként 1895-ben született, és 1956-ban halt meg. Hallgassuk tehát most az Appassionata elejét Walter Gieseking előadásában. Véletlenül behoztam a stúdióba az Appassionata kéziratának fakszimiléjét. Nagyon sajnálom, hogy ezt a kedves közönség nem láthatja, mert teljes mértékben magán viseli annak a hihetetlen vulkanikus vagy tektonikus erejű alkotómunkának a jegyeit, ami hát Beethoven stílusát egyébként is jellemzi. A legenda szerint Beethoven hivatalos volt Lichnowsky herceg egy fogadására,
amelyen elóhajtotta játszani a frissen elkészült Appassionátát. De miután kiderült, hogy a fogadást egy francia tábornok tiszteletére rendezték, ezért egyszerűen elrohant. Na most a kézirattal felhőszakadásba került. Tény az, hogy kedves ismerősöm Marie Bicot később a szonátát egy nagyon erősen elázott kéziratból játszotta el. Ide tartozik egy Ries anekdóta is, Ries Beethoven tanítványa volt, aki valahol leírja azt, ezt többen idézik aztán, hogy Beethoven, amikor megtalálta úgymond az Appassionata főtémáját, akkor szüntelenül dörmögte maga elé esti sétáján, és így sétáltak órákon keresztül, aztán hazarohant, és órákon keresztül improvizált, és már éjfélben nyúlt az egész, és akkor mondta mellette gubbasztó Riesnek, hogy ne haragudjon, most nem tudok órát adni önnek, úgyhogy menjen szépen haza. De el is tudom képzelni, hogy ez a téma, mármint a szonáta főtémája nagy mértékben megmozgatta Beethoven fantáziáját, hiszen sokféleképpen jelenik meg a tétel folyamán. Ahogy Szabolcsi Bence nagyon jól írja, a melléktéma is a főtémából nő ki. És most következzék Fischer Edwin, akit gyakran hallhatott a két háború közötti magyar közönség, gyakran járt ide Magyarországra. Ő egyébként 1886-ban született, 1960-ban halt meg, és egy 1935-ös felvételt játszunk be most az Appassionátából. Ez a felvétel 2 részletben készült. Nem tudjuk, hogy melyik mikor, de tulajdonképpen nem is nagyon érdekes, hiszen az előadónak szuverén joga kijavítani a felvételét. Mielőtt azonban a felvételt meghallgatnánk, idéznék egyet más Edwin Fischer ide vonatkozó könyvéből, amely Beethoven zongoraszonátáiról szól, és amely tulajdonképpen 9 nyilvános előadást gyűjt egy csokorba, és nagyon tanulságos dolgokat tudhatunk meg belőle a szonáták keletkezésére, előadás történetére, és egyéb mellékes, de mégiscsak fontos körülményekre vonatkozóan. Edwin Fischer tehát az Appassionátáról így ír. Amikor ezzel a nagyszerű művel kezdünk foglalkozni, tudatában legyünk annak, hogy a szonáta művészet egyik ormát igyekezzük megközelíteni. Idő és szellemi hozzáérlelődés kell ahhoz, hogy valaki áttekinthető és megbízható képet nyújtson hallgatóságának erről a gigászi hegyvidékről. Itt még vajmi keveset ér, ha csak technikailag lettünk urai a helyzetnek. Itt az összefoglaló képességnek ama erejére van szükségünk, amely utakat, távolságokat tud keretbe tömöríteni, hogy a tetőpontokhoz közeledvén a csúcsokat rakja fel az alpesi tájra. Hallgassuk meg, vajon előadásával Edwin Fischer hitelesíti-e ezeket a szép gondolatokat.
Hát be kell, hogy valljam, hogy nekem már az elején gyanús volt. Gyanús, ha valaki ilyen pátosszal misztifikál egy művet, egy szerzőt, egy stíluskorszakot. Nem tudom megállni, hogy ne idézzem Stravinskit, aki erről a problémakörről sajátságosan ír, nem persze Beethovennel kapcsolatban, hanem más ügyből kifolyólag, de mégiscsak valahol nagyon idevág, amit az Életem című munkájában mond. Nem csak a szenvedély útján lehet egy másik lény legbenső lényegébe behatolni? És vajon csökkenti a szenvedély a tiszteletet? A tisztelet mindig steril, sohasem válhat produktív hatóerővé. Az alkotáshoz dinamika, motor kell, s van erősebb motor a szenvedélynél? Jól ismerem azt a muzeológusi és levéltárosi gondolkodást, amely féltékenyen őrzi a kéziratok érintetlenségét, anélkül, hogy valaha is beléjük nézne, sőt, még másnak sem bocsátja meg, ha új életre akarja kelteni a szentnek és holtnak tisztelt kincseket. Na most persze ez így elég erősnek tűnik, mégis azt kell, hogy mondjam, hogy előadásával számomra Edwin Fischer nem hitelesíti azokat a gondolatokat, amellyel ezt a kis részletet fölvezettem. Tudniillik, pontosan az életre keltés egyszerisége hiányzik az előadásból. Arról az apróságról nem is beszélve, hogy bántóak néha a Kottának egyenesen ellentmondó előadói megoldásai, az expozíció végén pedig nagyon furcsa, hogy ő a minden szempontból felkészült muzsikus egyszerűen képtelen azokat a 3/16-os ritmusokat pontosan lejátszani. Wilhelm Backhaus 1884-ben Lipcsében született, és 1963-ban halt meg. Egy meglehetősen későn, 1952. áprilisában készült felvételről fogjuk ugyanezt a részletet megmutatni, de mielőtt ez felcsendülne, feltétlenül ide kívánkozik egy Bartók levél. Ha Lamondot, mint francia és német zongoristát apostrofálták, akkor Backhausnak el kellett 1905-ben szenvednie Bartóktól az angol zongorista titulust. Ez valószínűleg indokolt is volt, hiszen Backhaus a Royal Northern College-ba tanított zongorát, és valószínűleg ez tűnhetett fel Bartóknak már a párizsi Rubinstein verseny idején, ahol egyébként Bartók semmit sem ért el, viszont Backhaus kapta a zongora kategória első díját. Backhausnak azt a megnyilatkozását, amely a későbbiek folyamán fölröppent, hogy tudnék Bartóknak kellett volna a versenyt megnyernie, azért óvatosan kell kezelni. Ez is egy olyan információ, ami másod-harmad kézből származik. Egyáltalán nem biztos, hogy így mondta, ha ugyan egyáltalán mondta ezt valamikor. Minden esetre most hallgassuk az ő 1952 áprilisában a Decca cégnek bejátszott Appassionata részletét.
Az a szigorúság, az a parancsoló mód, amiről valószínűleg csak mi férfiak hisszük azt, hogy maszkulin sajátosság, az feltétlenül benne van ebbe a játékba. Nagyon érdekes viszont az a fajta pongyolasság, amit a korábbi Backhaus felvételekben nem hallunk. Tehát az expozíció vége felé a balkézben tapasztalható hibák egyértelműen azt jelzik, hogy ezt a produkciót nem előzhette meg külön erre a célra speciális gyakorlás. Ezt én egy kicsit rutinból eljátszott produkciónak érzem. Sajnálatos módon az igen korán elhunyt Glenn Gould a következő a sorba. Ő 32-ben született és 82-ben halt meg. Egy 1967-ben a Columbia cég részére bejátszott felvételéből idézünk. Úgy érzem, hogy muszáj most felolvasnom a lemez tasak szövegének azt a részletét, amely a legjellemzőbb Gouldra, a korra, bizonyos speciális megközelítésekre. Gould tehát így ír Beethoven apasszonátájáról, és egyáltalán általában Beethovenről. Senki sem komponált még addig ilyen harcias magatartással. Bizonyos értelemben azóta se. Amikor ez hat, amikor Beethoven örjöngő kirohanásai meglelik a maguk jelzéseit, az ember érzi a zene retorikai igényein túl a személyes, egyszer mint univerzális hitelességet, de ha kevésbé sikerültek, a középső korszak kompozíciói áldozatul esnek ugyanennek az irgalmatlan motivikus hajszának. És azt hiszem, hogy az apasszonáta szonátában ez a módszer nem hat. Életének periódusában Beethoven nem csak a motivikus egyszerűségbe merült bele, hanem abba is, hogy ő Beethoven. És ezért van az apasszonáta körül az egoista fontoskodás azzal a kihívó, nézzük csak boldogulok-e, ha még egyszer felhasználom ezt magatartással, amely miatt az én privát Beethoven népszerűségi indexem ezt a művet valahová az István király nyitány és a Csata szimfónia közé helyezi. Hát ez azért több, mint röhelyes. Mégis hallgassuk meg, hogy netán nem mond-e ellent Glenn Gould előadásával ezeknek a téziseknek.
ezt nem akarom minősíteni, távol álljon tőlem, hogy ítéletet mondjak Glenn Gould felett. Én úgy érzem, hogy egy kicsit mindnyájan bolondok vagyunk, és egy kicsit mindnyájan hajlunk arra, hogy időnként eltávolodjunk az arany középúttól, de nem is akarom ezt tovább kommentálni. Következzék Vladimir Horowitz, akit hát mint a romantikus stílus egyik nagy előadóját tiszteljük. Ő 1904-ben született, 1989-ben halt meg, és egy 72-es stúdiófelvételről játsszuk be ugyanezt a részletet. Érdemes a romantikusnak, költőinek, finomkodónak kikiáltott Horowitz nyers, néha durva akcentusait megfigyelni. Nem tudom, én a magam részéről eddig ezt érzem a legközelebb a szerző eredeti szándékainak. Tehát, hogyha megnézzük a kéziratot, amely itt van velünk a stúdióba, és amelyből sugárzik az az elán, amellyel Beethoven ezt a kompozícióját úgy szóval kizúdította magából, azt merném mondani, hogy semmiféle professzoros, finomkodó, vagy úgy is mondhatnám, hogy németes, konzervatív attitűd nem felel meg ennek a szonátának. Valóban igaza van Szabolcsi Bencének, amikor ezt egy viharnak apostrofálja, és azt gondolom, hogy Horowitz megközelítése az eddigiek közül vitathatatlanul a legközelebb áll a mű születésének iniciatíváihoz. És nem csak azt érdemes megfigyelni Horowiznál, hogy adott esetben milyen nyersen, durván akcentuál, hanem például a záró téma előtti skálánál gyakorlatilag ő az egyetlen, aki nem pedálozik. Tehát aki nem használja ki azt az új lehetőséget, amelyet Beethoven maximálisan kihasznált a pedálhasználat révén, de ő mégsem él vele. Miért nem? Mert nem szerepel a kottában. Ha Beethoven pedálhasználat
használatot kíván, akkor mindig kiírja, hogy senza sordino. Ez azt jelenti, hogy a sordinót a pedál révén fölemeljük a húrokról. Itt nem ír ki semmit. Tehát elképzelhető, hogy ő ezt nem pedál effektusos skálának gondolja, hanem egész egyszerűen a zongora terjedelmének nagy részén lefelé haladó aszmol skálának. Horovicot egyébként gyakran bélyegezték maradinak, konzervatívnak, retrográdnak, míg Rudolf Serkin, aki szintén Amerikában élt az élete utolsó évtizedeiben, éppen az ellenkezője ennek a jelenségnek. Valamilyen szempontból Serkin a modern zongorázás atyjának vagy úttörőjének tekinthető. Ő egyébként, ha lehet azt mondani, szlovák származású volt, mert a szlovákiai Égerben, amely nem tévesztendő össze Egerrel született. Ő maga orosz származásúnak vallotta magát, Budapesten tudomásom szerint soha nem szerepelt. De nagyon érdekes, hogy ha Schnabelre hatott Schönberg, olyan módon, hogy hát eljutott az atonalitásig. Serkin viszont valóságosan is a tanítványa, a zeneszerzés tanítványa volt Schönbergnek. Na most ennek tükrében hallgassuk meg ugyanezt a részletet az Appassionátából, hogy egy Serkini látásmód mit hoz ki ebből a darabból. Modern zongorázás annyi szent. Sok szempontból megkérdőjelezhető persze, egy szempontból nem, a formálás biztonsága szempontjából. Tehát ez az előadó pontosan tudja azt, hogy mi a funkciója egy átvezető résznek, hogy ha egy melléktéma ennyire rokonságban van a főtémával, akkor azt hogy kell megközelíteni. Most szúrnám be azt, hogy Edwin Fischer például nagy hibának tünteti föl azt, hogyha az ember lelassít a melléktéma előtt, hogy aztán a melléktéma valamivel nyugodtabb legyen, mint az egyébként elég izgatott főtéma. Csak megjegyezném azt is, hogy ezt a főtémát nagyon sokan a ma hallottak közül nem játszották igazi komoly elánnal, megtestesítve a tempójelzését, amely allegro assai. Allegro assai szó szerint azt jelenti, hogy nagyon vidáman,
vagy meglehetősen vidáman. Hát maga Beethoven is írja, hogy ama vidámságtól azért műveink néha nagyon távol esnek, amit ez a szó kifejez, és hát jobb tempójelzéseket kellene találni. Hát ezért is tért át aztán Beethoven a német nyelvű tempójelzésekre, illetőleg a metronom számok közlésére. Tehát ezt a gyorsaságot, azt az ugrásra készséget, amivel a szonáta elindul, ezt a kritériumot nagyon sok előadó nem teljesíti. Hallgassunk meg viszont egy olyan előadót, akinek az egyénisége már a bővó megtestesítette ezt a kritériumot, Sviatoslav Richtert, aki 1915-ben született, 1997-ben halt meg, és ez egy 1960-as október 19-én készült felvételéről játsszuk be, az egyetlen koncertfelvétel azok közül, amelyeket ma bejátszunk. Richternek ez volt az amerikai debütálása, hihetetlen propagandával, és természetesen hihetetlen sikerrel. Nekünk külön siker, hogy Richter annyira megutálta Amerikát, hogy aztán nem is ment többé vissza. Viszont a legendás Carnegie Hall-beli bemutatkozásra a jelenlévő kritikus Harold C. Schoenberg egy kicsit másképp emlékezett aztán 20 év távlatából, mert például azt találta mondani, hogy Richtertől mindig provinciálisnak találta. Hát igaza van Schoenbergnek vagy sem, hallgassuk most az Appassionata expozícióját Sviatoslav Richterrel az 1960. október 19-én készült felvételről. Én leginkább minden tiszteletem kifejezése mellett azt tudnám mondani, hogy csak egy igazán nagy művész tud igazán nagy csalódást okozni. Még azt is megkockáztatom, hogy
Richter bűvöletében az ember más füllel hallgatja ezt a felvételt, hiszen kvázi, hát egyrészt oda képzeli magát a koncert helyszínére, másrészt pedig belehall olyan momentumokat, amelyek jellemzőek lehetnek Richterre, sajnos erre a felvételre nem jellemzőek. Birtokomban van egyébként 2 példányban is ennek a koncertnek az egyébként teljesen illegálisan kiadott Columbia lemeze. Az egyik példány hátuljára Richter azt írta dedikációképpen, hogy очень ужасная и плохая пластинка скандал. Hát ami körülbelül annyit jelent, hogy rettenetesen rossz lemez, botrány. Na most igen ám, csak hogy az a bajom ezzel, hogy 1 hónap múlva ő csinált egy hivatalos lemezfelvételt az RCA cégnek ebből a szonátából, és az ennél sokkal, de sokkal mesterkéltebb, ha úgy tetszik, németesebb, unalmasabb, professzorosabb. Ez az attitűd egyáltalán nem volt jellemző Richterre, legalábbis arra a Richterre, akit mi koncertpódiumon ismertünk és szerettünk. Tény viszont, hogy ezek szerint benne is volt valami abból a hamis tiszteletből, ami Edwin Fischer előadását jellemezte a legjobban. Számomra érthetetlen, hogy Richter miért a második nyolcadon vált csak dinamikát a 17-es ütembe, tehát ez a második nagy, az F-moll kitörés, amikor a kéziratban ráadásul világosan az első nyolcad elé írja Beethoven a fortissimo jelzést. Ez vagy valamiféle belemagyarázás, vagy egy prekoncepció Richter részéről. Nem voltak az ő előadásai mentesek az efféléktől. Richter köztudomásulag rossz orosz kottákból, néha fénymásolatokból játszott. Azt gondolom, hogy zenefilológiai természetű alaposságot rajta nem lehet számon kérni. Végezetül hallgassuk meg egy igazi extremista, még talán Gouldnál is extrémebb jelenséggel ezt a szonáta részletet. Gould közeli névrokonáról, Friedrich Gouldáról van szó, aki osztrák zongoraművész volt, 1930-ban született, és 2000-ben halt meg. Hát ő volt az új évezred első nagy zenei halottja. A felvétel 1967-ben készült. Goulda addigra már rögzített egy teljes sorozatot Beethoven szonátáiból a Decca cégnek. Ez az Amadeo cég részére készült, és ez volt az első sztereó változat, amit Goulda lemezre rögzített. Gouldát egyébként a lexikonok nagy része jazzmuzikusként említi, rengeteg anekdóta fűződik a nevéhez, a bécsi Beethoven gyűrű visszautasításától kezdve egy történetig, amely szerint Bach Wohltemperiertesse volt meghirdetve a koncerten. Erre Goulda bevonult egy 15 tagú jazzbanddel, és elkezdtek jazzelni. A félközönség kiment, Goulda megállította a jazzbandet, és azt mondta, hogy akkor ennek a félközönségnek, aki itt maradt, most eljátszom a Wohltemperiertes klavírt. Hallgassuk tehát befejezésként Gouldával az Appassionata expozícióját.
Egyértelműen ez az előadás testesítette meg a beethoveni eszményeket, a stílust, az embert, a zenét, a művet, a komponálási iniciatívákat. Ennek volt olyan folytott allegro assai hangulata az elején, amely később természetszerűleg tört ki vulkánikusan. Gulda csinálta meg a leginkább azokat a szubitókat, tehát hirtelen dinamikaváltásokat, amelyek a legjellemzőbbek Beethovenre, amely tulajdonképpen egy óriási nagy beethoveni vívmány. Az ő előadásában nem lassult le a melléktéma, és mindent egybevéve körülbelül 10-15 másodperccel rövidebb idő alatt játszotta el az expozíciót. De hát természetesen nem ez az erénye, hanem az, hogy nem sokat teketóriázik, nem esik a hamis tisztelet hibájába, nem érzem azt, hogy itt zongorázás folyik a zene ellen, nem érzem azt sem, hogy valamiképpen az egyéniségét előtérbe akarja tolni. Lehet, hogy a komoly zenészek őt jazzmuzsikusnak tekintik, de minden esetre véleményem szerint ez az előadás szolgálta a legjobban a művet, és azt hiszem, hogy nem lehet egy előadásnak magasabb rendű erényét említeni. Nagyon remélem, hogy erről a kis részről valós képet adtunk, és sikerült valamennyire érzékeltetni azt, hogy micsoda hihetetlen különbségek vannak emberek között, zenei egyéniségek között, és valószínűleg ez az a jellemző, ami az előadóművészetet mindig is élő állapotban fogja tartani. Mélységesen sajnálom, hogy csak egy rövid műrészletet tudtunk megmutatni. Az Zongoraóra következő adásában Chopin opus 15-ös Fis-dur noktűrnyét fogjuk megmutatni különböző előadásokba. Ez alkalommal természetesen a teljes mű fog elhangzani. Reklám.